Legyen szíved, legyen szabad, mutasd meg bátran önmagad, egy jobb hazáért dolgozunk. Magyarok vagyunk, itt vagyunk, Európa az otthonunk, ne vigyen más felé az út. Szeretettel üdvözlök mindenkit. Dr. Magóné Tóth Gyöngyi vagyok, a Bács-Kiskun megyei Kalocsán élek. Igazából mindig érdekelt engem a közélet, a politika, de közel sosem kerültem hozzá. 2019 őszén elindultam jelöltként a Demokratikus Koalíció listáján, amelynek eredményeként és az önök jóvoltából a Bács-Kiskun megyei közgyűlés tagja lehetek. Ez a siker motivált engem arra, hogy egy komolyabb megmérettetést is vállaljak. A Demokratikus Koalíció jelöltje vagyok a 2021. évi előválasztáson. Mint valamennyien tudják, a hat párt megegyezett abban, hogy előválasztáson választják ki azt a jelöltet, aki majd 2022-ben a Fidesz kihívója lehet itt Bács-Kiskun megyei 3. számú választókerületben is. Nagyon-nagyon-nagyon nehéz ügy. Nagyon sok vitával fog járni. De mi, jelöltek, nem egymás ellenfelei, hanem egymás támogatói vagyunk. Mert ezt csak így lehet. Csak így tudunk győzni, így tudunk harcolni egy jobb országért. Nagyon-nagyon sokat kellene ezen az országon változtatni, jó irányba vinni. Én ígérem, hogy ezért fogok dolgozni. Ahhoz, hogy önök választani tudjanak, ahhoz a jelölteket meg kell ismerni. Én is ezt teszem most. Elindítok egy sorozatot a Facebook oldalamon, amelyben mesélni fogok az életemről, a gyermekkoromról, a munkámról, a tanításról, a helytörténeti kutatásaimról, és természetesen a politikáról, a politika terén, a terveimről is. Erre várom önöket sok szeretettel, vasárnap délutánonként. Legyen szíved, legyen szabad, mutasd meg bátran önmagad, egy jobb hazáért dolgozunk. Magyarok vagyunk, itt vagyunk, Európa az otthonunk, ne vigyen más felé az út.